Hangversenyek. Tüntetést tartottak a Magyar Rádió történelmi épület tömbjének tervezett bontása ellen csütörtök este a budapesti Pollák Mihály téren. A Katolikus Egyetem új kampuszt létesít a területen, a még álló 9 épületből csak az Eszterházi és a Károlyi palota maradna meg. A többi 7 épületet bennük 40 stúdióval lebontanák. Ez ellen tiltakoztak a civilek a Palota Negyedért Egyesület szervezésében rendezett demonstráción. Sokan azt mondják, hogy ha a kormány akarja, akkor már pedig ez itt meg fog épülni. Én azt üzenem nekik, hogy ha mi eléggé akarjuk, hogy megmaradjanak ezek az épületek, akkor már pedig ezek az épületek meg fognak maradni. A tüntetés egyik szónoka Mácsai János zenetörténész volt, aki a Bartók Rádió egykori műsorvezetőjeként csak nem fél évszázadon át dolgozott a legendás stúdiókban. Ide mindenki szeretett járni, dolgozni. Ez mindenkinek fontos volt, mindenkinek az otthont képezte. Egészen fantasztikus nagy munkát végeztek, amelyek hozzátartoznak az ország kulturális történetéhez. Most már 100 esztendeje, mióta megnyitotta ez az intézmény a kapuit. Nem sok létesítmény készült világelsőként Magyarországon, de a rádió bontani tervezett stúdiópalotája ilyen. A legtöbb ember tévesen azt hiszi, hogy a Bródy Sándor utca 5-7-es homlokzat az, amit meg kell védeni, de nem az a történelmi magja a rádiónak, hanem itt láthatjuk az udvar kerítésén keresztül azt a régi házat, ami korábban épült, mint a BBC stúdiópalotája, tehát ez a világ első, még ma is működőképes stúdiópalotája. Sok olyan funkció van ezekben az épületekben, amikre a továbbiakban is szükség volna, a stúdiók, ezeket lehetne akár az oktatásban használni, koncertezésre használni, hangfelvételekre használni, nem hogy lehetne, hanem ezekben a mai napig a 6-os stúdióban, 22-esben a mai napig olykor koncertek vannak, illetve zenekari felvételek. És azért sem helyi ügy. A demonstrációt bár helyi civilek szervezték, arra ők maguk hívták fel a figyelmet, hogy a rádió történelmi épületeinek védelme nemzeti szintű örökségvédelmi ügy.